2012. február 27-e. Itt vagyunk Arizonában, az Egyesült Államokban, City of Goodyear, Goodyear városában, és felkutatjuk, hogy hova lettek a csődbe ment Malév gépei. Itt most már láthatjuk a repülőteret. És ott állnak jobbra a Malév repülői. A hátsó hangárnál is áll, azt hiszem 3 vagy 4 gép. Mindjárt kiszállok, csinálok egy kis közelebbi képet. Na, akkor most átmegyünk a hátsó hangárhoz, megnézzük, ott hány gép áll. Még mindig a hátsó hangár felé haladunk, csak körbe kell menni az egész repülőtéren, hogy elérjük azt az oldalt. Itt is vagyunk. Phoenix Goodyear Airport. Kicsit arra elfordulok az autóval, akkor lehet látni majd az egyik Malév gépnek a hátsó farkát. Megkérdezzük, hogy be tudok-e menni. A repülőtérre nem engedtek be, de a következőket viszont megtudtam. A repülőtéren üzemel az Aeroturbine-nak egy szerelőcsarnoka, és az Aeroturbine-nak az anyavállalatának a tulajdonában vannak a Malév gépei. A jelen pillanatban is még tárgyalások folynak a Malévvel a repülőgépek sorsáról, ezért több felvilágosítással nem szolgáltak, de több mint valószínű, hogy azért hozták ide át őket Arizonába, hogy majd itt átszerelik őket, átfestik őket, és gondolom, hogy újabb légitársaság fogja leasingelni a gépeket.